Jonah. We are going to look tonight at verses 1 through 6. Most az 1-től 6-ig versig terjedő részt fogjuk megnézni ma este. So let's read. Úgyhogy akkor olvassuk is. Now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, Így szólt az Úr szava Jónáshoz, Amittai fiához. Arise, go to Nineveh, that great city, and cry out against it, for their wickedness has come up before me. Kelj föl, menj Ninivébe a nagyvárosba, és kiálts ellene, mert felhatolt színem elég gonoszságuk. But Jonah arose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa, found a ship going to Tarshish. He paid the fare, went down into it to go with them to Tarshish from the presence of the Lord. Erre fölkelt Jónás, hogy Tarziszba szaladjon az Úr előtt. Lement Jáfóba, és talált ott egy hajót, amely Tarziszba indult. Kifizette az úti költséget, és beszállt, hogy Tarziszba menjen az Úr színe elől. But the Lord sent out a great wind on the sea, and there was a mighty tempest on the sea, so the ship was about to be broken up. Az Úr pedig nagy szelet bocsátott a tengerre, nagy vihar támadt a tengeren, és a hajó már töredezni kezdett. Then the mariners were afraid, and every man cried out to his God, threw the cargo that was in the ship into the sea to lighten the load. But Jonah had gone down into the lowest parts of the ship, had lain down, and was fast asleep. Ekkor félelem fogta el a hajósokat, és mindnyájan a maguk isteneihez kiáltottak. A hajóban lévő holmit a tengerbe dobták, hogy könnyítsenek rajta. Jónás pedig lement a hajó aljába, lefeküdt és elaludt. So the captain came and said, What do you mean, sleeper? Arise, call on your God. Perhaps your God will consider us so that we may not perish. De oda ment hozzá a kapitány, és azt mondta neki, mi lett, te nagy alvó? Kelj föl, kiálts Istenedhez, hát ha gondol velünk az Isten, és nem veszünk el. We are looking at the book of Jonah, and we are particularly looking at this book as an expression of the gospel. Hát most ugye Jónás könyvét fogjuk tanulmányozni, és különösen is olyan szempontból fogjuk ezt a könyvet megvizsgálni, ahogyan ez így az evangéliumot elmeséli. This is what we would call a storied version of the gospel. Ezt úgy is fogalmazhatnánk meg, hogy ez egy ilyen történeti elmesélése az evangéliumnak. The deeper the gospel goes into our lives, Minél mélyebbre hatol az evangélium az életünkbe, the more useful we become. annál hasznosabbá válunk. The more useful for God. Annál hasznosabbá válunk Isten számára. The less we are fighting for our own will and our own way and our own desires. Minél kevésbé harcolunk és küzdünk a saját vágyainkért, azért, hogy a saját magunk módján, a saját akaratunk szerint valósítsunk meg dolgokat. We have realized, we have by faith accepted that everything we will ever need is found in Jesus. Azért, mert hitáltal elfogadtuk és felismertük azt, hogy mindaz, amire valaha is szükségünk lesz, azt mi már megtaláltuk Jézusban. The gospel is not something simply to talk about, it's something to live out. És az evangélium ez nem egy olyan dolog, amiről pusztán beszélnünk kell, hanem egy olyan, amit meg is kell élnünk. The story of Jonah, and we said this last week, it's not about a fish. A Jónás könyve, mint ahogy ezt már a múlt héten említettünk, ez nem egy nagy halról szól. It's about sin and grace. Hanem a bűnről és a kegyelemről. It's about desperation and salvation. A kétségbeesésről és a megváltásról szól. It reveals how great sinners we are and how great a Savior God is. De felfedi előttünk azt, hogy mennyire nagy bűnösök vagyunk, és hogy mennyire nagy megváltó a mi Istenünk. This book reveals to you and I that God saves sinners and the self-righteous alike. Tehát ez a könyv ez megmutatja számunkra azt, hogy Isten megment és megváltja a bűnösöket, de ugyanígy az önigazoltakat is. Jonah was the self-righteous. Tehát Jónás az egy önigazolt ember volt. Jonah, if we were to define, to use a modern definition, Jonah was a racist. Hogyha most egy ilyen modern definíciót akarnánk így ráaggatni Jónásra, akkor rasszistának nevezhetnénk őt. And a very strict definition of racism is when one people group hates another people group. Ugye egy nagyon szigorú definíciója ugye a rasszizmusnak az, amikor egy fajta embercsoport gyűlöli a másikat. But you could take that further and say that there's a bit of that in every single one of us. Viszont ezt egy kicsit tovább vihetjük ezt a gondolatot, és mondhatjuk azt, hogy mindannyiunkban van ebből valamennyi. To some degree, all of us see ourselves as better than others. Hiszen egy bizonyos fokig mindannyian jobbnak vagy különbnek látjuk magunkat másoknál. Most of us believe if people were more like us, the world would be a better place. Hiszen legtöbben azt gondoljuk, hogy ha az emberek olyanok lennének, mint mi, akkor szebb lenne a világ. Instead we're always having problems because people aren't like us. De ehelyett azonban az van, hogy folyamatosan problémáink vannak, hiszen az emberek nem olyanok, mint mi. Every single one of us has a self-righteous side. Tehát mindegyikünkben van egy ilyen önigazultság. By the way, side note, quickly.
As we go through Jonah, I'm really encouraging you to be note takers because they're going to give you lots of things that I think you'll be able to write down. Tehát egy zárójeles That means writing megjegyzés, down, I guess. That's the. hogy arra szeretnélek benneteket bátorítani, hogy most, amikor majd végig tanulmányozzuk ugye Jónás könyvét, akkor jegyzeteljetek, mert egy csomó olyan dolgot fogok nektek mondani, amiről úgy gondolom, hogy érdemes leírni. So it's fun to put Jonah down, but it's uncomfortable because we're just like Jonah. Tehát ugye jól szórakozunk azon, hogy úgy lehúzzuk Jónást, így emberileg, de közben meg valahol talán kényelmetlenül is érezzük magunkat, hiszen mindannyian olyanok vagyunk, mint ő. And our only hope is to become gripped by the gospel. És az egyetlen reménységünk az az, hogyha megragad bennünket az evangélium. Now, there's three things in these first 6 verses that I want us to see. 3 dolgot szeretném, hogyha meglátnánk ebben az első 6 versben. Here they are. A következőkről van szó. Első. I want you to see the attitude behind Jonah's running. Az első, amit szeretnék, ha látnátok, hogy milyen hozzáállás húzódott meg Jónás menekülése mögött. Number 2, I want you to see the process of his running. A második az az, hogy szeretném, ha látnátok az ő futásának a folyamatát. Number 3, Harmadik. I want you to see the cost of running. Szeretném, ha látnátok, hogy milyen ára van a futásnak. Look at verse 3 and let's begin by looking at the attitude of running. Tehát a 3-as verset nézzük meg egy kicsit tüzetesebben, és az, hogy milyen hozzáállás bújik meg a futás mögött. Verse 3, we read that Jonah arose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. Ugye azt olvasjuk a 3. versben, hogy erre fölkelt Jónás, hogy Tarshiszba szaladjon az Úr elől. To flee literally means not simply, it's not a physical act of running in a direction, but it also reveals a heart. Tehát amikor azt mondja, az úgy fejezik, ugye, hogy elmenekül, akkor ez nem csupán a futásnak egy ilyen fizikai aktusa, hanem emögött egy szívbeli hozzáállás is van. When Jonah fled from the presence of the Lord, literally it means to you and I, he went against God in defiance. Itt, amikor azt olvassuk Jónásról, hogy ő elszaladt Isten elől, akkor ez szó szerint azt jelenti, hogy ő szembe szegült, ellene ment Istennek, dacolva. That's what sin is. Ez a bűn. Sin is defying God. A bűn az gyakorlatilag egy ilyen dacolás, vagy szembe menetel Istennel. It's choosing to go in the other direction from what God has said. Tehát ez a gyakorlatilag úgy döntünk, hogy egy teljesen más irányba megyünk ahhoz képest, mint amit Isten mondott I want you nekünk. to imagine that Nineveh was that way. Tehát szeretném, hogyha most így magatok elé képzelnétek, hogy Ninive arra volt, Now, where do you think Tarshish was? és akkor szerintetek Tarsis meg Do you think it melyik irányba volt? Do you think it was like right there? Gondoljátok, hogy ott volt? Or Abban az right irányban? there, like neighbors, like a neighborhood town? Vagy mondjuk egy szomszédos városa volt Jaj, Ninivének? Nem. Nineveh this way, Tarshish that way. Jó, tehát Ninive arra volt, Tarsis pedig éppen az ellenkező irányba. And that's what sin is. És ilyen a bűn. Sin, and I'm talking to us as Christians, sin is when I say, God, thanks for your advice, but I'm going to do what I'm going to do. Jó, tehát a bűn, és ezt most keresztényként mondom nektek, hogy a bűn az ugye azt jelenti, hogy azt mondjuk, hogy hát Uram, köszönöm szépen a jó tanácsodat, de egyébként pedig teszem azt, amit tenni szeretnék. It reveals a defiance within us. It reveals our hearts. Ez így feltárja előttünk, hogy milyen is a szívünk, hogy a szívünkben ott van ez a dacolás, szembeszegülés Istennel. To sin is to flee from the presence of God. És a bűn az tényleg az, hogy az ember elmenekül, elszalad Isten színe elől. Just like Adam and Eve, who hid themselves from the presence of God after they had sinned. Csak úgy, mint Ádám és Éva, akik miután vétkeztek, elbújtak, elrejtőztek Isten színe elől. And there comes these moments in our lives, even as Christians, these moments of temptation, És jönnek ezek a pillanatok az életünkben, keresztényként is, a kísértésnek a pillanatai, where and sometimes we defy God and we flee from Him, from His word, from His will, from His heart. amikor szembeszegülünk Istennel, és utána pedig ugye elmenekülünk az ő szíve elől, meg az ő akarata elől, meg az ő igé elől. We conclude that we know better in that moment. És abban a pillanatban arra a következtetésre jutunk, hogy hát jobban tudjuk mi, mint ő. This is why sin is so destructive. És ezért is van az, hogy a bűn annyira pusztító. It is idolizing ourselves and choosing to be our own God. Hiszen
hiszen ezzel bálványozzuk magunkat, és saját magunk istenévé tesszük magunkat. Thanks God, but I'm going to do it from here. De köszönöm Istenem, te eddig mondtál, de innentől kezdve majd én átveszem az Now, irányítást. how does this relate to Jonah? Hogyan kapcsolódik mindez Jónáshoz? What we just read is only the first time that Jonah flees from the presence of God. Tehát amit most elolvastunk, ez csak az első alkalom, amikor Jónás elmenekül Isten szín elől. What we will see throughout this short book is that he's always trying to get away from doing God's will. Viszont In this situation. amit látni fogunk majd ebben az egyébként elég rövid könyvben, az, hogy ő folytonosan próbál majd elszaladni ugye Isten akarata elől. So of course we have to stop and ask ourselves, why does Jonah run? Úgyhogy természetesen meg kell állnunk egy pillanatra, és fel kell tennünk magunknak ezt a kérdést, hogy miért is szalad el And Jónás. there's several reasons we could throw out there. És természetesen számos okot felsorolhatnánk, But the one that it is going to shock you. de az, ami a valódi ok, az igazából meg fog promise you. benneteket döbbenteni, én ezt garantálom. We could look at this and we could say, Jonah runs because he's afraid of Nineveh. Ugye mondhatnánk azt, hogy hát Jónás azért szalad el, mert ő igazából fél Ninivétől. Nineveh was at that time a very famous city. Annak idején Ninive egy nagyon híres város volt. It was established by the grandson of Noah back in Genesis 10. Az 1 Mózes 10-ben Nimrod. olvashatunk arról, hogy Noénak a unokája Nimród alapította. And the city became just this massive place. És egy ilyen tényleg hatalmas várossá nőtte ki magát. But as time went on, it became one of the most primary cities within the Assyrian Empire. De ahogy telt múlt az idő, az asszír birodalmon belül is gyakorlatilag a legfontosabb város lett. Historians tell us, and the book of Jonah tells us, Jonah says it took him 3 days to walk the whole city. Ezt a történészektől is tudjuk, de hát maga Jónás is elmondja a Jónás könyvében, hogy 3 teljes napjába tellett az, hogy végigjárja a Over várost. 120,000 people. So in those days, that's a big city. És ugye több mint 120 000 ember lakott ott, tehát azért ez egy hatalmas város volt. The walls of the city were so massive, 3 chariots could ride side by side. Annyira vastagok vagy szélesek voltak a város falai, hogy 3 ilyen harci szekér fért el rajtuk egymás But mellett. that's not what made Nineveh famous. De nem ettől volt híres Ninive, Nineveh was famous because they were cruel. hanem igazából a gonoszságukról voltak nagyon híresek ezek az I mean, emberek. this was a cruel people. Tehát igazi kegyetlen nép volt ez. In several museums around the world that house writings from the Assyrian Empire time. Ja, van számos olyan múzeum világszerte, ahol mindenféle írások találhatók az asszír birodalomból. They contain writings about just how cruel they were. És itt olyan írások találhatók, amik elmondják azt, hogy Ninivében micsoda kegyetlenségek Violent. voltak, tehát rendkívül erőszakosak They would voltak. take a city or take a people group. Tehát egyszerűen mondjuk tényleg bevettek egy várost, és akkor fogták az embereket, They would impale the men és karóba húzták a and leave them férfiakat, to die outside. és akkor ott hagyták őket, amíg meg nem haltak. They would do unspeakable things to women. És hát tényleg ilyen gyalázatos dolgokat műveltek a nőkkel. Though museums have these writings and they would speak them, but we won't. Jó, tehát ez szinte Cruel. kimondhatatlan dolgok ezek, bár ugye a múzeumokban ott van ezeknek az írásos emléke, de nem szeretnék You ezekről know, beszélni, hogy milyen one kegyetlen dolgok Assyrian ezek. general boasted about how he had made a pile of limbs from all of his enemies. Egy asszír tábornok például azzal dicsekedett, hogy hogyan, tehát egy ilyen egész ilyen rakást halmozott föl az ő ellenségeinek a végtagjaiból. They would burn the children. Megégették a gyerekeket. So if Jonah ran because he was afraid, I get it. Tehát, hogyha mondjuk Jónás azért menekülne, mert hogy megijedt tőlük, akkor én ezt teljesen I megértem. totally get it. Tehát abszolút akkor ezt így értem. But that's not why Jonah ran. De Jónásnál nem ez volt az oka annak, hogy Listen, elszaladt. I would understand if Jonah ran because he was afraid of failure. Wouldn't you? Vagy én azt is teljesen megérteném, hogyha mondjuk Jónás azért menekült volna el, mert a kudarctól I'm félt volna, hiszen mi is féltünk I'm volna. going to show up in Nineveh. Hát megjelenik ott I'm Ninivében, going to say what God tells me to say and nothing's going to happen. mert csak majd elmondom, amit Isten mondott, hogy én mondjak el, és hát semmi nem fog történni. And I'm just going to be, the failure.
Úgyhogy egy csőttömeg So leszek. I'm not going to put myself through that. Úgyhogy én nem fogom magamat kitenni But ennek. that's not why Jonah ran from God. De nem ezért szaladt el You ready? Isten színe elől Here's Jónás. why Jonah ran from the presence of God. Nem tudom, felkészültetek, akkor elmondom, hogy miért szaladt el Isten színe elől He didn't Jónás. fear failure. Listen, he feared success. Nem a kudarctól félt, hanem jól figyeljetek, a sikertől félt. Jonah knew God. Mert Jónás ismerte Istent, And he knew that if God was sending him to Nineveh with a message of repentance, it's because they were going to repent and God was going to accept them. és tudta, hogy ha Isten a megtérésre hívó üzenettel küldi őt Ninivébe, akkor ezek az emberek meg fognak térni, Isten pedig el fogja fogadni az ő megtérésüket. And that was not okay for Jonah. És hát ez így nem volt elfogadható Jónásnak. And we're going to read this. We're going to read this same story, sadly, a couple more times in the book of Jonah. És sajnálatos módon egy párszor el fogjuk olvasni majd Jónás könyvében ennek a történetét. Jonah ran from God because he didn't want God's will to succeed. Hát igazából Jónás azért futott el Isten színe elől, mert nem akarta, hogy Isten akarata így sikerre vagy érvényre jusson. And friends, we're just like Jonah. És hát barátaim, pontosan ugyanolyanok vagyunk, mint Jónás. You know where Nineveh is today? Tudjátok, hogy Ninive micsoda ma? Nineveh is today the city of Mosul, Iraq. Igazából Ninive az a mai Moszul városa Irakban. It is one of the headquarters for this militant group called ISIS. És ugye van ez az iszlám állam nevű ugye militáns csoport, és az ő egyik központjuk Moszul. The most wicked group that the world has seen today. Tehát a napjainkban páratlan gonoszságú csoportnak mondhatjuk Unspeakable őket. things that are being done. Mert egyszerűen tényleg borzalmas dolgokat művelnek. To Christians, to other religions, to Muslims. Keresztényekkel is, más vallásúakkal is, de még muszlimokkal is. It's horrifying. Tehát egyszerűen döbbenetes és ijesztő. Some of our friends just recently got out of Iraq. Van egy pár barátunk, akik nemrégiben jutottak ki Irakból. And they can't talk about some of these things without just breaking. I mean, it's too much. Egyszerűen így nem is bírják így érzelmileg elmondani nekünk. If you've seen anything on the news about it, you've seen what a wicked thing it is. Hát, hogyha láttátok így a híradásokban, hogy miket csinálnak, akkor nagyon jól tudjátok, hogy milyen gonoszságról And you know, van szó. my home country of America, they've been fighting in that part of the world, it seems like forever. És ugye az én, I'm not a fan. Tudjátok, az én hazám, az Egyesült Államok, az ugye most már úgy tűnik, hogy már egy örökkévalóság óta ott harcol abban a régióban, tehát nem vagyok ennek nagy híve. But if they said we're going to go in and just wipe out that group, I support it. De hogyha azt mondanák, hogy mi oda most bemegyünk, és egyszerűen eltöröljük ezt a csoportot a föld színéről, akkor én azt mondanám, hogy egyetértek. Stop it all. Stop this. Az lenne bennem, hogy hát öljék meg őket, és tényleg állítsák le ezt a Some of you are saying, well, that's not very Christian. És tudom, hogy erre most néhányan biztos úgy reagáltok, hogy nem nagyon keresztény a hozzáállásom, és ezzel is egyetértek. I'm just telling you that these horrors should be stopped, and I think they should be stopped. Egész egyszerűen csak azt akartam veletek megosztani, hogy úgy gondolom, hogy ezeket a szörnyűségeket, ezeket egyszerűen meg kell állítani. And what if God were to come to us and say, I want you to go and bring a message of repentance to ISIS? És mi lenne, hogyha Isten mondjuk azt bízná ránk, hogy akkor a megtérésnek az üzenetével menjünk el ehhez az iszlám államhoz? But Lord, they behead people. És azt mondanák, hát Uram, ezek lefejezik az embereket. They killed kids. És ezek gyerekeket ölnek meg. They're wicked. Ezek gonoszok. Yeah, I want you to go preach a message to them. Igen, én meg szeretném, hogyha elmennél, és egy üzenetet hirdetnél See, nekik. it's easy to read Jonah's story and say, Jonah, you little... Why didn't you just go to Nineveh? Tehát könnyű azt mondani, amikor Jónásról olvasunk, hogy jaj, Jónás, te ez és ez, miért nem mentél el Ninivébe? But put yourself in his situation. De akkor úgy tényleg valahogy úgy, most úgy azért, hogyha az ő helyzetébe képzeljük magunkat. And Jonah's concern was that the people would repent. Tehát Jónásnak igazából az volt úgy az aggodalma, hogy az emberek meg fognak And they don't térni, deserve that. és hogy ők ezt nem érdemlik meg. So Jonah ran from God because Jonah did not want God's will to succeed, and that's a
simple definition of sin. It's defying God's will. Tehát Jónás azért menekült el Isten szín elől, mert nem akarta, hogy Isten akarata érvényre jusson, és ez egy nagyon egyszerű meghatározása a bűnnek. A bűn az azt jelenti, hogy szembeszegülünk Isten akaratával. So Jonah gets in a boat, right? And then there's a huge storm. Tehát ugye Jónás hajóra száll, jön egy hatalmas vihar. And every time I've read the book of Jonah, I've always thought of the storm as punishment. Minden egyes alkalommal, amikor Jónás könyvét olvastam, mindig úgy gondoltam erre a viharra, hogy ez Isten büntetése volt. Hey, you're going the wrong direction, bam, storm. Tehát, te rossz irányba mész, akkor puff, itt a vihar. But I don't believe that's the situation. De most már nem gondolom, hogy erről van szó. I think that a better way of describing this would be to call this like an intervention. Hanem én azt gondolom, hogy jobb lenne ezt úgy megfogalmazni, hogy ez igazából egy Do you know közbeavatkozás what I mean by volt. that? I mean, when maybe you as a family member or a friend, you see somebody that you love going down a road that is absolutely going to destroy them, and they don't see it, and so you intervene to help them. Tehát ez olyan, ugye, mint amikor te egy családtagként, barátként látsz valakit, akit nagyon szeretsz, aki elindult egy nagyon rossz úton, ami az ő pusztulásához vezet, és ő ezt nem látja, akkor egyszerűen te egy ilyen segítő szándékkal közbelépsz. The storm was an intervention in Jonah's life. Tehát a vihar Jónás életében is egy ilyen közbelépés Because volt. Jonah somehow mistakenly thought that you can run from God. Mert Jónás valamilyen okból kifolyólag nagyon is tévesen azt gondolta, hogy az ember But what he's elszaladhat going Isten to elől. learn and what we all need to learn is that running from God leads to slavery. Viszont amit ő meg fog tanulni, és nekünk is meg kell tanulnunk, az az, hogy ha mi elszaladunk Isten elől, az rabsághoz vezet. Jonah thought running from God would bring freedom, and as do many of us, but it brings slavery. Tehát Jónás sokunkhoz hasonlóan azt gondolta, hogy ha elszalad Isten elől, akkor az szabadsághoz vezet, de valójában az rabsághoz vezet. Real slavery in the Bible it's not a physical thing. A valódi szolgaság a Bibliában az nem egy fizikai dolog, Real slavery in the Bible is self-reliance and self-dependence. hanem a valódi szolgaság a Bibliában az az önmagunkban való bizalom és az önmagunkra való hagyatkozás. When you live your life believing that everything depends upon you, you are a slave. Hogyha te úgy éled az életedet, hogy úgy gondolod, hogy minden rajtad áll, vagy bukik, akkor te rabságban You are vagy. a slave to your strengths and to your weaknesses. Akkor a te erősségeidnek és a gyengeségeidnek a rabja vagy. You are a slave to your own ability to control your world. És annak a képességednek a rabja vagy, hogy mennyire tudod irányítani a saját világodat. When we live thinking that everything rests on our shoulders, we are slaves. Hogyha mi úgy éljük az életünket, hogy azt gondoljuk, hogy minden a mi vállunkon nyugszik, akkor mi rabságban élünk. When the Bible speaks of the coming Messiah, it says that the government will be upon his shoulders. Amikor a Biblia az eljövendő messiásról beszél, akkor ugye azt mondja, hogy a kormányzás az ő vállain lesz. When you see your life only through your capacity, your abilities, your control, then you are in bondage. Tehát, hogyha te a te életedet csak a saját képességeiden, ügyességeiden, a te saját irányító képességeden keresztül látod, akkor te rabságban élsz. Real freedom does not come when you take up the mantle of control in your life. It comes when you release it and trust God. És az igazi szabadság az nem akkor jön az életedbe, amikor te így a kormánypálcát, meg az irányítást átveszed az életed fölött, hanem pont akkor jön el, amikor ezt kiengeded a kezedből, engeded Istennek és bízol benne. The attitude of running from God is defiance. Tehát a hozzáállás, ami az Isten szín elől való futás mögött rejlik, az a dacolás, a szembeszegülés. Let's talk about the process of running. Úgyhogy most beszéljünk magáról a futásról. And I want you to look at verses 3 and 5 with me. Úgyhogy szeretném, hogyha megnéznénk a 3. és 5. verset. And I want to see, as we read that, as you read it, I want you to see if you see a word repeating itself several times. És szeretném, hogy most, amikor ezt felolvassuk, akkor van egy kis szócska, ami itt többször ismétlődik, és ezt lássuk meg. So let's read verses 3 and 5. I'll you Ugye a read those. 3. és az 5. verset olvasom. Erre fölkelt Jónás, hogy Tarziszba szaladjon az Úr elől. Lement Jáfóba, és talált ott egy hajót, amely Tarziszba indult, kifizette az úti költséget, és beszállt, hogy Tarziszba menjen az Úr színe elől. 5. vers, ekkor félelem fogta el a hajósokat, és mindnyájan a maguk isteneihez kiáltottak. A hajóban levő holmit a
tengerbe dobták, hogy könnyítsenek rajta. Jónás pedig lement a hajó aljába, lefeküdt és elaludt. Anybody see a word? Igen, látjuk Not egy Tarshish. szót. Itt Tarshish a is like magyarban 5,000 times. De magyarban inkább is van. igekötő, Ja, igen, igekötő, igen. Megnéztem. Amit Do you ismétlődik. see Nem the a word? Tarziszi, igen, ezt mondta. It's the word down. Igen, itt a le. Igekötő He azon. went down to Tarshish. Tehát ugye ő lement Tarzisba, He went down into the ship. meg azt mondja, hogy lement a hajó aljába, He went down to sleep. és azt mondja, hogy lefeküdt és elaludt. Now you might be saying, well, you're reading into that. You're reading into it. És lehet, hogy azt mondod, te ezt most belemagyarázod. No, I'm not. Nem. Jonah nem azt wrote teszem, this. Mert hát Jónás írta By the maga. way, Tarshish would not be considered down on any map. Mert hogy egyéb iránt Tarzis az egyik térképen sem lenti Not irányban from where, van. not any map Jonah would have been using. Tehát olyan térképeken biztos, hogy nem mondjuk, amiket ugye Jónás is The használ. point is this. When you run from God, it always leads downward. Tehát a lényeg az, hogy ahogyha Isten szín elől futunk, akkor az út az mindig lefelé vezet. Running from God leads down. Tehát az Isten elől való menekülés az mindig And lefelé vezet. it culminates in sleep. És ez aztán az alvásban csúcsosodik ki. Now I know we're all thinking, hey, that doesn't sound that bad. És lehet, hogy sokan azt gondolják, ez Anything nem that is ends in hangzik annyira sleep is rosszul. wonderful. Minden, ami alvással végződik, az igazából Right? teljesen jó hangzik. I don't know what we were. Do you remember when you were a kid and the idea of sleeping sounded horrible to you? Emlékeztek arra, hogy amikor gyerekek voltunk, bezzeg akkor még így nagyon rosszul hangzott az, hogy They said, aludni it's time kell. for you to go to bed. No. Ugye, hogy na ideje elmenni, lefeküdni, és akkor jaj, nem már. Now it's like, what time is it? Can we go to bed? Is it time for sleep yet? Most meg már mennyi idő van, mehetünk már végre Sleep is a lefeküdni. beautiful thing. És most már az alvás az valahogy olyan gyönyörűvé vált. But not in this context. De nem ebben a Not in our szövegösszefüggésben. context. Oh no, it's a real negative thing. Itt ebben a mi szövegösszefüggésünkben ez egy igazi negatív dolog. You see, Jonah runs from God. Is it bringing him joy? Is it bringing him peace? Is it bringing him fulfillment? No, it's putting him to sleep. Tehát ugye Jónás menekül elszalad Isten elől. Ez valamiféle örömöt, békességet vagy megelégedettséget hoz neki? Nem, ez ahhoz vezet, hogy ő elalszik. There's no peace. Tehát ebben nincs There's békesség, no joy. és nincs öröm. Do you know how many, and I hope this doesn't speak to your life, but this is true of so many people's lives. Nagyon remélem, hogy ez a te életedre nem vonatkozik, de sajnos sok ember életére igen. There are so many people that exist but do not live. Tehát sok ember létezik, de mégsem él. I hope that does not speak to you. Remélem, hogy ez rád nem igaz. Joy and peace and fulfillment are just outside of their grasp. És valahogy így az öröm, a békesség és a megelégedettség az elérhetetlen számukra. It's just there, but they can never grab hold of it. Tehát valahogy ott van, de mégis soha nem tudják azt megragadni. I may not be the best Christian, some will say, Hát, lehet, hogy valaki, akik azt mondják, hogy hát lehet, hogy én nem vagyok a legjobb but I'm not keresztény. running from God. Ó, de hát én nem love szabadok el God. Isten elől, hiszen én szeretem Istent. But you know, I know I'm not. I mean, I could do it. You know. De hát jó, Okay, yeah, I tudom, don't jó obey azért. him most of the time, but you know, I don't obey him. nem. Tehát, hogy nem engedelmeskedek neki, úgy trying. általánosabban. De hát legalább próbálkozom. So, but that doesn't mean I'm running from God. Na jó, de hát ez nem jelenti azt, hogy én elszaladok Isten You know how elől. easy it is to be running from God and not know it because you're asleep. De lehet tudod, hogy igazából így azért nem tudsz arról, hogy te valójában Isten elől menekülsz, mert már elaludtál. And sleep, it overtakes us slowly. És az alvás az úgy lassan tör ránk. This downward spiral is less a tidal wave and more a rising tide. Tehát Érted a ez az különbséget? elalvás, ez nem annyira egy ilyen hirtelen árhullám, hanem olyan, mint ahogy a dagály emelkedik. It's a tide that just slowly rises, but it's consistent. Tehát ez olyan, mint a dagály, hogy folyamatosan emelkedik lassan. You know, I grew up on the ocean. I love the ocean. Én az óceán partján nőttem föl, és nagyon szeretem az óceánt. But among
among many things to learn, one of them is the following De sok about the ocean. az óceánról sok mindent meg kell tanulni az embernek, többek között a And that is, következő, you can get into the water at one point hogy ugye az ember bemegy a vízbe egy bizonyos ponton, and be in there for half an hour, és akkor mondjuk ott vagy egy fél órát, egy and then you órát, get out, és aztán kijössz, and you're not at the place where you went in. és nem azon a ponton jössz ki, ahol bementél. You could easily be a half a kilometer to a kilometer down further. Hanem Easily. nagyon könnyen az ember egy fél kilométerrel is arrébb sodródhat onnan, ahol bement. And so you come out of the water and you're looking for mom and there's no mom. Úgyhogy bementél a vízbe, kijössz onnan, keresed anyát, aztán anya meg nincs sehol. You know, mom, Anya? where's the, there was an umbrella right there. Volt itt egy napernyő valahol. And then you Pont know you itt. see kids, I mean you see kids wandering around, mom, És on akkor the beach látod, hogy all the time. a strandon állandóan látja az ember, hogy a gyerekek ott rohangálnak, és az anyukájukat But you keresik. see, when you're in the water, you don't feel it at all. De amikor bent vagy a vízbe, akkor ezt egyáltalán nem érzed. Listen, be aware of the drift in your life. Úgyhogy legyél tudatában a sodródásnak az You and életedben. I are always, not sometimes, we are always in danger of the drift. Hiszen mi mindig, és nem csak néha, hanem mindig a sodródásnak a veszélyében állunk. It always takes you downward. És ez mindig le fog bennünket vinni. And here's the thing about it, you won't even be aware that it's happening. És hát ennek meg még ráadásul egy olyan tény is igaz róla, hogy nem leszünk feltétlenül tudatában, hogy ez Does történik. anybody in here honestly think that Jonah hoped to one day end up in the belly of a whale? Tehát valaki itt őszintén azt gondolja, hogy Jónás abban reménykedett, hogy majd egy nap egy szettnek a gyomrában végzi. Man, I'm gonna run from God and who knows, maybe I'll get swallowed. Hát, hogy elszaladok Isten előtt, és hát ki tudja, lehet, hogy majd lenyelnek. How many of the people on the streets that are homeless dreamed of being that way? És hány olyan ember van, aki most hajléktalanul kint van az utcákon, aki arról álmodozott, hogy majd egy nap ez fog vele történni. When they were kids, they just said, I hope one day I grow up to be just like that. Úgyhogy amikor gyerekek voltak, akkor arra gondoltak, remélem, hogy majd ha felnőtt leszek, akkor egy nap majd ott kötök ki. How many downward steps happened? How much drifting happened before that happened? És mennyi lefelé tartó lépcső, és mennyi sodródás történt meg, mielőtt ez az állapot kialakult I volna. read an author put it like this. Olvastam egy szerzőt, aki ezt a következőképpen He fogalmazta meg. said, adultery at 40 begins with wandering eyes at 20. Azt mondta, hogy a 40 évesen elkövetett házasságtörés az azzal kezdődik, hogy az ember 20 évesen legelteti a szemét. Lássam. And just right when I read that, I thought, wow, that resonates with everything in my soul. It's just that simple to drift and not even be aware of it. És amikor ezt olvastam, az volt bennem, ezt így, tényleg ezzel így annyira egyet tudok érteni, és tényleg ez annyira könnyű úgy sodródni, hogy az ember nincs is tudatában. Ez is olyan. Jonah was asleep. És Jónás már aludt. He's drifting away from God and he's asleep. Ő elsodródik Istentől, és elalszik. And that's not even the scary part. Here's the scary part. És még csak nem is ez az ijesztő Ready? része, hanem a következő. Please hear this one, because this is scary stuff. És azt kérem, hogy jól figyeljetek, mert ez tényleg ijesztő. If you want to run from God, there will always be a ship waiting to take you. Hogyha te el akarsz szaladni Isten elől, akkor mindig lesz egy rád várakozó hajó. If you want to run from God, there'll always be a ship. Tehát, hogyha te el akarsz szaladni Isten elől, mindig lesz ott egy hajó. If you want to let your eyes wander, there will always be a bed waiting for you. Hogyha te engeded, hogy máson legeltesd a szemedet, akkor majd mindig lesz egy ágy a végén. If you want to give in to the greed, there will always be opportunity to steal. Hogyha ugye a mohóságodnak, a pénzsóvárságodnak engedni akarsz, akkor mindig lesz egy alkalom arra, hogy lopjál. Don't ever underestimate the power of the drift. Soha ne becsüld le ennek a sodródásnak, a sodrásnak az erejét. That's why I'm so thankful for Jesus. És ezért is vagyok annyira hálás Jézusért. I'm so thankful that I can stop running from him and run to him and he accepts me.
És nagyon hálás vagyok neki azért, hogy abba hagyhatom az előle való elfutást, elkezdhetek felé futni, és ő visszafogad engem. God always welcomes back those who have run from him, who now run to him. Always. Isten mindig, tehát ő mindig visszafogadja azokat, akik elszaladtak tőle, de utána visszafordulnak hozzá. Maybe you have been in the drift, Tehát lehet, hogy te már így benne talált magadat az örvényben, but you can run back to Jesus and he will welcome you. That is the grace of God. hát, de visszaszaladhatsz, elkezdted szaladni Jézus felé, és ő vissza fog téged fogadni, ez Isten kegyelme. That's the grace of God. Ez Isten kegyelme. Let's talk about the cost of running. Most beszéljünk arról, hogy milyen The ára third van point here, a futásnak, ez most már ugye a harmadik pont. It's very clear in our message, in our story, Hát ez Jonah nagyon tisztán, egyértelműen kiderül ugye itt az üzenetből, illetve a történetből, if you run from God, he'll make you miserable. hogy ha te elszaladsz Isten elől, akkor ő hát ilyen nyomorúságos helyzetbe fog téged hozni. Okay? But here's the thing. Many people are totally content being miserable De sajnálatos or living miserable. tény az, hogy nagyon sok ember teljes mértékben megelégszik azzal, hogy nyomorúságosan él. When you spend enough time running from God, you get comfortable with walking in the mud. Tehát, hogyha az ember már kellően hosszú idő óta szalad el Isten elől, akkor egy idő után teljesen kényelmessé válik neki az, hogy már ott a pocsolyában, meg a sárban kúszik. When we were in California whenever I was there. Most, amikor Kaliforniában voltunk, this summer. This summer, yeah. Igen, ezen a nyáron. There was this show on TV. Akkor, tehát van egy tévéműsor, And it was a show about people who hoard things. who hoards Yeah, they things. just never throw anything out. Aha, és van egy olyan tévéműsor olyan emberekről, akik így felhalmoznak dolgokat, és soha semmit nem dobnak ki. They just keep everything. Okay? Mindent megtartanak. And it's really it's a struggle. I mean, they're struggling. They're dying. És igazából ez egy igazi küzdelem számukra. It's Tehát sad. It's a real problem. Tehát ez egy valós probléma az életükben, nagyon szomorú dolog. And you know, they'll like a cousin or a sister or a brother will come over and they haven't been there in years. És akkor jön valami unokatestvér, akárki, aki ugye már évek óta nem járt And they'll ott. walk in. Hát bemennek hozzájuk, And they're just in they're lambasted. They can't believe. I mean, they're just like, what has happened here? és egyszerűen hát nem hisznek a szemeiknek, hogy mi folyik itt, meg Some of them will just start crying. És akkor vannak olyanok, akik elkezdenek sírni, How are you living like this? hogy hát hogy tudsz te így élni? Where's your bedroom? Hol van a hálószobád? Well, it's over there, and they have to climb over trash and junk to get there. És akkor mondja, hogy hát a hálószoba az ott van hátul, és gyakorlatilag a szeméten, meg a kacatokon keresztül kell így átkúszniuk And a quickly, hálószobáig. their family members turn from sadness to anger. És akkor nagyon gyorsan a családtagoknak ez a szomorúsága egy ilyen haragba csap át, What are you doing? hogy mit művelsz te? Where's the bathroom? És hol van mondjuk a Oh, I haven't been fürdőszoba? able to use that in years. Ja, hát azt már évek óta nem tudom használni. What is that on the ground? És mi ez itt a Oh, it's földön? animal stuff. Hát ez így állatoktól maradt What? ott. Micsoda? What happened? De mégis mi történt? And it's this, like you see this huge contrast between somebody just seeing this and somebody who's been living in this. És akkor látod azt az éles ellentétet a két ember között, aki már évek óta ebben él, meg aki éppen ebben a pillanatban And when szembesült you see ezzel. it for the first time, it's like, bam, it just smacks you in the face like, oh my, mamma mia, you know. És amikor ezt első alkalommal látja az ember, akkor úgy arcul Hűha. csapja, hogy hú, te jó ég. And then, but if you've been living in that, you're like, I don't know, I don't really see what's the problem. Let me just climb over this thing. De hogyha valaki viszont évek óta ebbe él, akkor úgy van vele, hogy nem is értem, hogy mi bajuk van ezzel, hát csak úgy átmászok And itt ezeken a we can kacatokon. look at that and say, oh, well, that's, you know, that person's strange, they've got a problem. Hát és akkor lehet, hogy az ember ránéz egy ilyen ember, azt mondja, na jó, hát ez egy furi ember, tehát valami nem stimmel vele. Friends,
So that's weird. That person has a problem. Why do we do that in our own lives? Tehát, hogyha az az ember furi, meg azzal valami nem stimmel, akkor mi miért csináljuk ugyanezt az We életünkben? run from God. Ugye elszaladunk We Isten make a elől, habit of running from God. sőt szokásunká válik az, hogy szaladunk előle, We let ourselves drift. és engedjük, hogy sodródjunk, We find ourselves in deeper mud, deeper junk. egyre mélyebben süllyedünk bele ebbe az iszapba, meg hát a szemétbe, And we learn to manage the crap in our lives. és akkor valahogy így megtanuljuk kezelni az életünkben a szemetet. And it's not what God intended. És nem ez volt Isten szándéka. And running from God will make you and I miserable. Tehát, hogyha mi Isten elől elszaladunk, akkor tényleg ilyen nyomorult lesz az And életünk. the thing that the cost for our sin is not just something we pay, but everybody around us has to pay it too. A bűnünknek az ára, az nem egy olyan ár, amit csak nekünk kell megfizetnünk, hanem a körülöttünk lévőnknek mindannyian fizetniük kell See, érte. I always, when I read stories like Jonah, I see things in cartoon form. Tehát amikor ilyen történeteket olvasok, mint Jónás története, akkor kicsit ilyen képregényesen, vagy ilyen rajzfilmesen látom magam előtt itt az eseményeket. I've had kids for so long, everything's in a cartoon now. Olyan régóta vannak már gyerekeim, hogy And I már always- mindent ilyen rajzfilmben I've látok. always pictured this thing where there they are, they're on the sea, it says the sea begins to rage. Ugye, tehát mindig valahogy úgy képzeltem magam előtt ezt a jelenetet, amikor ugye azt mondja itt a Biblia, hogy egy ilyen vihar elkezdett tombolni, vagy itt ugye a And I tenger, always imagined this like one boat on the raging sea. és akkor valahogy mindig úgy képzelem, hogy ott van ez az egy darab hajó, ott a dühöngő tenger And that's közepén, just plain dumb. de hát ez hülyeség, There's probably dozens of boats out there. mert hát valószínűleg több tucatnyi hajó volt akkor a tengeren. Jonah's sin didn't just affect his boat, it affected everybody working on the seas that day. Tehát Jónásnak a bűne az nem csak a saját hajójára volt hatással, hanem ez sajnos kihatott az összes többi emberre, aki ott aznap a tengeren volt. There were other ships out there wondering what's going on, and they had no idea it's because of one disobedient prophet. És akkor ott van egy csomó hajós, vagy tehát hajón lévő ember ott a tengeren, fogalmuk nincs, hogy mi történik, és nem tudják, hogy mindez egy darab engedetlen proféta Do miatt you and történik. I, can we begin to understand that like Jonah, our disobedience from God, our sin hurts those around us? Tehát képesek vagyunk-e felfogni, hogy Jónáshoz hasonlóan nekünk is a bűnünk és az Isten iránti engedetlenségünk az hatással van mindenkire, aki körülöttünk van. It hurts our spouse, our friends, our coworkers, our family. It hurts everybody. És ez fájdalmat okoz a házastársunknak, a családtagjainknak, a barátainknak, a munkatársainknak, mindenkinek. My sin affects others. Your sin affects others. Tehát az én bűnöm hatással van másokra, mint ahogy a te bűnöd is It hurts hatással my van wife, it másokra. hurts my kids, it hurts the church, it hurts my family. Tehát ez fájdalmat okoz a feleségemnek, a gyerekeimnek, a családomnak, a gyülekezetemnek. The devil wants you to believe that sin is a private thing, but it never is. Az ördög el akarja velünk hitetni, hogy a bűn az egy It's ilyen always public. magánügy, de soha nem az. Ez mindig egy nyilvános dolog. There's a great book out there by C.S. Lewis. It's called The Great Divorce. Van egy nagyszerű könyve C.S. Lewisnak, a Nagyvállás címmel. It's a wonderful book. It's an allegorical style. Tehát ez egy nagyszerű könyv, végig egy ilyen allegóriát használ. And in one part of it, he speaks about people who run from God. És az egyik részben ő azokról az emberekről beszél, akik így menekülnek Isten And he elől. describes them like this. He says, those, as they're running further, and it's an allegory, as they're running away, they're becoming more and more transparent and losing more and more of their substance. És leírja ezeket az embereket, és ugye erre is egy ilyen allegóriát használ, és azt mondja, hogy azok az emberek, akik így futnak, szaladnak el Isten elől, egyre átlátszóbbá válnak, és egyre inkább így elvész belőlük az anyag, a szubsztancia. But those who are running towards God are becoming more colorful, more bright, more full, more rich in quality. Viszont azok, akik meg Isten felé futnak, azok egyre színesebbek, egyre élénkebbek lesznek, és valahogy így egyre gazdagabbak lesznek ugye az életminőségükben. The idea that Lewis is trying to say there is that those who run from God become
You become small, you become less of the person that you were meant to be. És ezzel igazából azt akarja kifejezni C.S. Lewis, hogy ha valaki elszalad, elfut Isten elől, akkor egyre kevésbé válik már azzá az emberré, akivé Isten tenni akarta But the closer that you run to God, the more you become the person that God intended for you to be. Viszont minél közelebb futsz Istenhez, annál inkább azzá az emberé válsz, akinek ő eredetileg szánt téged. How many of you have flown on an airplane before? If you haven't, God bless you. It's good. Hányan repültetek már? Tehát repülőgépen utaztatok Who's már? flown on Hányan an vagytok airplane olyanok, ha most valaki of egyszer us. se, akkor Isten áldjon Remember, you know when segíteni, you get on the maradtál. plane and they tell you, put on your seatbelts. Tehát ugye, amikor felszálltok repülőre, akkor tudjátok, hogy elmondják nektek, hogy jó, akkor csatoljátok be a biztonságövet. We're all so dumb, nobody knows how to put on a seatbelt, És right? akkor persze mindenket kicsit And buták vagyunk, then what do they do? hogy kell What do they show you? And this is, they have to. A következő The dolgot oxygen csinálják. mask. Ugye ezt nekik meg kell mutatniuk, ugye fogják az oxigénmaszkot, And now, as a parent, I'm aware of this when they say this. If you are traveling with children, please put your oxygen mask on first. és ugye ezt szülőként én már tudom, hogy azt szokták mondani, hogy ha te szülőként utazol, ugye gyerekkel vagy itt a gépen, akkor először neked kell majd a saját magad oxigénmaszkját Now, let's feltenned. just stop and imagine we're the children for a second. Na most azért képzeljük magunkat a gyerekek helyébe egy pillanatra. Wait, what did that lady just say? Ó, mit mondott ez a néni? She told you to put yours on first? Azt mondta, hogy először a sajátodat vedd fel. Not to worry about me yet? És hogy ne is, akkor még ne It foglalkozzál velem. sounds rather selfish, doesn't it? Azért ez elég önzőnek But hangzik. nem? here's the point. Viszont a következő a I lényeg. cannot help my children if I am not breathing. Ugye én nem tudok segíteni a gyerekeimnek, ha én magam nem lélegzem. Simple. Ez azért elég egyszerű. I am of no value to my kids if I'm not breathing. Hát, ha nem lélegzek, akkor semmit nem érek a gyerekeim számára. Now apply that into our spiritual lives. És akkor ezt most alkalmazzuk a lelki életünkre. We are no good to anyone around us when we're not breathing, spiritually speaking. Hogyha mi szellemi, lelki értelemben nem lélegzünk, akkor semmi hasznára nem vagyunk a körülöttünk levőknek. Sin hurts everyone around you and around me. A bűn az így fájdalmat okoz mindenkinek körülöttünk. It's keeping you from being the person that God intended. És ez megakadályoz téged abban, hogy azzá az emberré válj, akinek Isten szánt téged. It's slavery. És ez pedig It's rabszolgaság. not freedom. Ez egyáltalán nem szabadság. Running from God it's an act of defiance. Tehát az Isten elől való menekülés az a szembeszegülés. Jonah ran from God. És Jónás elszaladt Isten elől. And many years later another one would come and he would not run from God. És sok évvel később jött valaki, aki viszont nem szaladt el Isten elől. And he was called by God to bring a message of redemption. És őt arra hívta Isten, hogy a megváltásnak az üzenetét hozza el. And instead of running from his enemies, he went right to the cross. És ahelyett, hogy elszaladt volna az ellenségei elől, egyenesen a keresztre ment. And the Bible tells us that Jesus, for the joy that was set before him, endured the shame. És azt mondja nekünk az ige, hogy az előtte levő örömért Jézus ezt a szégyent elhordozta. He lived the life that we could never live. És ő egy olyan életet élt, amit mi soha nem tudnánk élni. And he died the death that we should have died. Viszont egy olyan halált halt, amit nekünk kellett volna meghalnunk. And he did all of that because he loves you. És mindezt azért tette, mert szeret minket. Because he loves us. Azért, mert szeret bennünket. He was obedient unto death. Tehát ő egészen a halálig engedelmes volt. One of the things we're going to see in the book of Jonah is that it doesn't seem like Jonah is always miserable and it seems like anything around him is miserable. Az egyik dolog, amit látni fogunk Jónás könyvében, az az, hogy úgy tűnik, hogy Jónás valahogy mindig olyan nyomorultul érzi magát, és valahogy körülötte is minden olyan pocsék. But then look at the life of Jesus and it seems like everybody around him was made better. Viszont, hogyha Jézus életét nézzük, akkor azt látjuk, hogy a körülötte levők, azok úgy jobbak lettek. Now you might say, yeah, everybody around him was made better, but not him because he died. Hát igen, és akkor lehet, hogy persze a többiek jobban lettek tőle, ő viszont nem, hiszen ő meghalt. You're right. És igazad van, ha ezt mondod. He was full and content and needed nothing. Viszont ő így volt
teljes, és teljes mértékben elégedett, és semmire nem volt szüksége. There was no lack in Jesus at all. Tehát Jézusban nem volt semminek sem a hiánya. He could give his life freely Ő önként adhatta az ő életét. because he's full. Azért, mert ő teljes He volt. could sacrifice all, És mindent feláldozhatott. and he could be a blessing to all És ezért áldás lehetett mindenkinek. because he did the will of his Father. Azért, mert az ő atya akaratát hajtotta végre. Be aware of the drift. Úgyhogy légy tudatában ennek a sodrásnak. And let me go back to my beach analogy. És visszamennék ehhez a óceánparti hasonlatomhoz, Make Jesus your anchor point. hogy így a lehorgonyzási pontoddá tedd Jézust. Instead of running from him, Ahelyett, hogy, run to him. ahelyett, hogy elszaladnál előle, felé Let szaladj. him be your fixed point in life. És ő legyen a te életednek a biztos pontja. Instead of, oh, thanks Jesus, my life is good right now, and we get into the water of life and we drift away and we think we're fine, and then something grips us and we come out and we realize I'm lost. Tehát ahelyett, hogy azt mondanánk Jézusnak, köszi Jézus, most éppen rendben van az életem, aztán ugye bemegyünk a tengerbe, és akkor egyszerűen elkezdünk sodródni, aztán tényleg valami úgy kiragad bennünket, és akkor egyszer csak így szembesülünk azzal, hogy egyébként teljesen el vagyunk veszve. Let's let the gospel grip our hearts Engedjük meg, hogy az evangélium megragadja a szívünket. so that we're full, Azért, hogy mi is teljessé just like legyünk. Jesus. Mint ahogy a So Jézus. that we're full and we don't need to step out into other waters. Azért, hogy mi magunk is teljessé legyünk, és akkor már nem kell más vizekre lépnünk. We're going to learn a lot about Jesus in the book of Jonah. Jónás könyvéből sokat fogunk tanulni Jézusról. We're going to learn a lot about Jonah too. Hát Jónásról is sokat fogunk And the tanulni. picture's not that pretty. És sajnos annyira nem rózsás ez a kép. Remember, Jonah wrote this. És azért ne felejtsük el, hogy ezt Jónás I írta. told you Jonah's wife wrote it. I was just kidding last time. Mondtam, hogy Jónás felesége írta, csak vicceltem. Jonah wrote it. Jónás írta. He wanted us, and the Holy Spirit wants us to see what was going on in his life at that time. Hiszen ő azt akarta, és Isten szent lelke is azt akarta, hogy mi lássuk azt, hogy mi minden folyt az ő életében akkor. The only thing that's going to frustrate you more than Jonah is seeing yourself in Jonah. Az egyetlen dolog, ami még inkább frusztrálni fog, mint Jónást látni ebben a történetben, az önmagadat meglátni Jónásban. And that's why I'm so thankful this is all a picture pointing us to Jesus. És ezért is vagyok annyira hálás azért, hogy mindez bennünket így Jézushoz visz, és ő rámutat. So let's pray. Úgyhogy imádkozzunk. Father, I thank you for the truths that we can learn from your word. Atyám, köszönöm neked azokat az igazságokat, amiket a te igédből tanulhatunk. Sometimes, Lord, not sometimes, always, it's discouraging to see myself in Jonah. És Uram, annyira csüggesztő saját magamat meglátni Jónásban. But that's where we're at. De hát itt vagyunk. We're selfish. Mert önzők vagyunk. We're arrogant. És önteltek. We think that we're better than others. És azt gondoljuk, hogy mi különbek vagyunk másoknál. And Lord, you still love us. És Uram, te mégis szeretsz bennünket. In all of our self-righteousness, you love us. Mindenféle önigazultságunkban is te In all of our szeretsz sin, minket. Lord, you still love us. És Uram, a bűneink ellenére te szeretsz minket. And you were obedient unto death És for Uram, us. te miértünk egészen a keresztig, a halálig engedelmes voltál. It's unfathomable, Lord. És Uram, ezt képtelenek vagyunk felfogni. How truly good you are. Hogy Uram, te valójában mennyire jó vagy. I thank you for the gospel. Uram, köszönjük neked az evangéliumot. And my prayer, God, is that we would become deeply rooted and anchored in the gospel. És Uram, az az én imádságom, hogy olyan mélyen meggyökerezzünk és meghorgonyozzunk, Uram, tényleg az evangéliumban. That you are a great Savior who saves sinners and self-righteous alike. Hogy Uram, te egy hatalmas megváltó vagy, aki megmented a bűnösöket is, és az önigazoltakat So I is. pray for your blessings upon your people. Úgyhogy Uram, az áldásaidért imádkozom a te népedre. Not because of our
worthiness, but because of your goodness. Nem azért, Uram, mert méltónk lennénk rá, hanem azért, mert Te jó vagy. And I pray, God, that you would help us, keep us from the drift in our lives. És Uram, én azért imádkozom, hogy segíts nekünk, és hogy őrizd meg bennünket így ettől az örvénytől az Be a életünkben. very, very real strength to your people this week. És Uram, azt kérem, hogy ezen a héten legyen egy nagyon valóságos erősség a Te népednek. Help them, Lord, to make you their anchor points. És segíts nekik, hogy Te legyél az ő lehorgonyzási pontjuk. In Jesus' name. Jézus nevében kérjük Amen. ezt. Amen. If you need prayer, Ha szükségetek van there's people imára, up here to pray for you, pray with you. lesznek itt emberek, akik imádkoznak értetek, vagy veletek, And we just pray that you have a really great week. és azért is And that imádkozunk, hogy legyen egy God egyszerű meets you hetetek, this week. és hogy Istennek szüksége van rátok ezen a héten. And I would pray that if you're in the drift, come back to Him. Hogy találkozzon veletek, és hogyha ti elsodródtatok, akkor az én imádságom, hogy gyertek vissza hozzá. Have a great, glorious week. Legyen egy nagyszerű, dicsőséges hetetek, And God bless you. és Isten áldjon benneteket.